Sziasztok! Röviden szeretnék bemutatni egy egyszerű módszert kétütemű tüzelőanyag keveréséhez. Ehhez az itt látható Stihl keverőflakont fogom használni, aminek az egyik nagy előnye, hogy az oldalán találhatóak különböző jelölések a megfelelő keverési arányokhoz. Itt például látható, hogy fél liter tüzelőanyag keveréséhez a vastag vonalig kell feltölteni benzinnel, majd a kis vonalakig kell feltölteni olajjal a jelölt keverési aránynak megfelelően. Ugyanez a túloldalon megtalálható 1 literhez is, 1 az 50 és 1 az 25 van feljelölve. Akinek ettől eltérő kell, az tudja a kupakon található jelöléseket használni. Ez annyiból nem célszerű, hogy beöntéskor ez folyik az olaj mindenfelé, még ha csak ide a flakonba van töltve, akkor nem. Én most itt a jelzett példában 1 az 50-es keveréket fogok készíteni, ezért itt a kis jelit mindjárt feltöltöm a kétütemű motorolajjal. Így valahogy így nagyjából.